A mai esténk a következő módon történik majd meg. Polgár Csaba pár gondolattal bevezeti a Herman teremben lévő kiállítást. Utána itt az Anti egy diaporában műsorral szórakoztak bennünket. Utána ő meghívta minnyájukat egy kis kedves fogadás férjére, és utána a rossz hírem az, hogy 48-48 körül sajnos nekünk ebből a teremből el kell menni, mert egy őrült nagy fogadás van a nagy teremben, és sajnos erre a helyiségre is szükségük van. Úgyhogy előre kérem az önök elnézését, de ez egy kicsit túlzsott volt. Na, ennyi a csúnya rosszaság, és most megkérem a Polgár Csabát, hogy mondják mondani. Jó? Hölgyeim és uraim! Csipes Antal komolyan kísérletezik és komolyan játszik. Játék és kísérlet. A játék az ember sajátja a homorú döntő. Kísérletből azt gondolnánk, valami talpig komoly dologról van szó, holott ez a kettő ragyogóan, játékosan és komolyan együtt tud lenni Csipes Antal grafikusi tevékenységében bővetve. Zárójelben szeretném megjegyezni, ő is részt vesz tanárként az Ibanezi Főiskola mintaszínkísérleti programjában, stílkísérleti kultusában, valamint egyik alapító tagja a mintaszínkás társulatban. És akkor még nem szóltam fotóművészeti diaporámos működéséről, tehát sok művészeti tevékenység. Itt kiállított vadonatúj művek között csupán megérzéseinket regisztrálhatjuk, mintha is a hogyan út egy kiállítási megnyitó kezdény között válaszolni, akár kockázatos is lehet, de megpróbálhatjuk. Csipes Antal vérbeli fotós és grafikus művek, és ez a lényeg. A mai magyar alkalmazott grafikában minden esetben felvillanyozó, lendületes intermezzót hozott újszerű dekorativitásával, felszabadult gesztusaival, a jelen kiállítással. Sajátos területét műveli az alkalmazott grafikában. Gondoljunk csak arra, Magyarországon is több mint 5 millió ember hallgat rendszeresen rockzenét, a megjelenő lemezek eléri a közel 300 ezeres példányszámot. Az új zene már régóta hozzátartozik mindennapi életünkhöz. Csipes Antal a rock műfajnak, valamint hazai és nemzetközi szereplőinek értő ismerője. Munkáiban kiemelkedő sztárok, együttesek elemzését, jelenségük mögötti mély réteget jellemző felvillantását adja és ábrázolja. Egybehangzás teremt a zenei tartalom és a vizualitás között. Ugyanakkor elegáns, finom, posztmodern kapcsolatteremtést alkalmaz a fotó és a geometrizáló, valamint gesztus jellegű formák között is. A textilművészet alkalmazott grafika, a festészet közti kapcsolat nem most és nálunk kezdődött. És nem is azzal, hogy a textil merített az új festészet törekvéseiből. Robert Zakanich és más amerikai művészek fordultak a tapéták, textilek, virágmintás ornamentikájához, keresve inspirációt. Részben a mintakérdés posztmodern megnyilvánulásait láthatjuk ezen a kiállításon. Bonyolult rétegződést idéznek elő az egymás melletti kis négyzetek. Síkok játékosságot, formavibrálást adnak a portréfotókkal együtt. A kettős olvasatú tér és síkalakzatot titokzatos geometriával fejti ki hatásokat. Posztmodern képformáló szemlélet textiles dekoratív módja, ismétlődő motívumok a portréfotókkal összekapcsolva, fejekre koncentrált felépítésű komponálása, ízes, formai sokrétűséggel megoldott posztereket, fotografikákat eredményez. Kis csikos fotografikáján a posztmodern inspiráció mellett a geometrikus abstrakció színcsikrei határozzák meg a kompozíciót. Mint a színház plakátján szó szerint valós szövést alkalmaz. Mint a térben, valamint Kinga sorozata érdekes fotografikusi megoldásokat eredményez az előző térben. Rob Stewart, valamint Brian May fotografikájában egyedi karakteres képet teremt, festett gesztus jelenés. Szó szerint textiles Frank Zappa portréja, ez egy teli található. Zenei posztereik közül külön klasszis jelent Miles Davis plakátja, de ide tartozik Muddy Waters képe is, valamint Hobo fotografikája. Csipes Antal munkásságában Meddig él a kiállítás címeként idézőjelbe tett textil az alkalmazó grafikában kapcsolódás koncepciója, és milyen lesz utolérte, még nem tudható. De egy nagyon szép kiállítást megérlelt, és itt és most bemutat. És ez eredménynek komoly teljesítmény.
Reméljük, hogy rövidesen ismét elegendő energiát halmoz fel a művész egy újabb fejezet kimunkálására. Ezzel a reménnyel ajánlom szíves figyelmükbe, gratulálva a művésznek, barátomnak, és nyitom meg a szép kiállítást. Köszönöm, hogy